Két harmadik osztályos fiatalembert várok a színpadra, Hankó Áront és Kis Botondot, aki Demecseri László Angyal Manó című versét fogja elszavalni. Elkészítő tanáruk Gyarmati Zoli bácsi. Demecseri László, Angyal Manó. Volt egy angyal, picike, teste szárnya, kicsike. Mi lehetett a neve, azt nem tudja senki se. Angyal Manó, így becézték, még a széltől is megvédték, de hiába cseperedett, egy cseppet sem növekedett. Az angyalnak mi a dolga? A mi Manónk azt gondolta, karácsonykor örömszerző feladata a legelső. Jó gondolta, jól sejtette, közeledett a szent este. Minden angyal messze szállott, szebbé tették a világot. Viszek én is boldogságot, örömosztó vidámságot. Angyal Manó így tűnődött, míg vígkedvel készülődött. Röppent erre, röppent arra, nézett balra, nézett jobbra. Karácsonyfák tündököltek, mit angyalok díszítettek. Majdnem el is szomorodott, ám valamit megpillantott. Faluszéli öreg házban, apró fenyő állt magában. Oda repült be is néze, sírást hallott, nem beszédet. Kisgyermekek sírdogáltak, hisz örömet nem találtak. A szobában fa áldogál, üdezöld, mely mégis kopár. Szomorúan dísztelnől, szegénységtől messzelnől. A kulcsukon besurranok, szerencse, hogy pici vagyok. Amit mondott, meg is tette, a szeretet repítette. Angyal varázs, angyal pálca, angyal csoda szállt a fára. Lett belőle karácsonyfa, feldíszített karácsonyfa. A fa alatt sok-sok játék, örömhozó szép ajándék. Énekszú szállt fel az égbe, fel a havas messzeségbe. Angyal Manó fürgén surrant, ajtó résén el is illant. Szíve megtelt boldogsággal, örömszerző vidámsággal. Magában meggondolkodott, milyen jó, hogy kicsi vagyok, ügyesebb is, mint a nagyok.